Sziasztok! Ebben a videóban egy spenótos csirkés lazanyát fogunk csinálni. Szerintem ez egy jó alternatíva arra, hogyha már esetleg unod a hagyományos lazanyát és szereted a spenótot. Nem áll túl sok alapanyagból, egyrészt mindenképpen a leírásban ott lesznek a pontos arányok, viszont a főzési folyamat inkább egy picit a hosszabb fajta, hisz a csirke mellett, amit használni fogunk hozzá, azt előtte bősós vízben kell megfőzni, és az általában egy ilyen 30-40 perc szokott lenni, mert én a nagyobb darabokban hagyom, hogy utána villával szét tudjam szedni ilyen kis cafatokra, és utána még, ha szükséges, késsel egy kicsit aprítok rajta. De ne ugorjunk ennyire előre, megmutatom, hogy milyen alapanyagokra van szükség, a főzési folyamatot is gyors elmondom, és utána mutatom is akkor, hogy hogyan csinálom. Tehát, mint mondtam, én csirke mellett fogok használni ehhez, és szerintem ez a legjobb alternatíva, de akár darált pulyka mellel is csinálhatod. A csirkemell, amit használunk, az egy ilyen 650 g-os kiszerelés, tehát egy ilyen 600-650 g csirkemellre lesz szükség, és én nem is vágom ezt most itt előre fel semmilyen méretre, hanem így, ahogy van, megy a forró vízbe. Amíg a csirke fő a forró vízben, addig nulláról megcsináljuk a lazanya tésztát, és egyáltalán nincsen probléma azzal, hogyha erre neked nincsen időd, ezzel természetesen sok időt lehet spórolni. A kész lazanya tészta tökéletesen megfelel ehhez, viszont én úgy döntöttem, hogy ehhez a videóhoz, és amúgy is szeretem csinálni nulláról, megmutatom nektek, hogy én hogyan készítem el, és hogy ehhez a mennyiségű csirkéhez mennyi lisztet és tojást fogok használni, hogy egy tepsi lazanya kijöjjön. A lazanya tésztához lisztre és tojásra, meg egy kicsi sóra van szükség. Én most 3 tojásból fogom csinálni, ami azt jelenti, hogy 300 g liszt lesz hozzá szükséges. És akkor kb. Mire elvégzek a tésztával, szerintem a csirke is el fog készülni, és akkor azt ki tudom szedni a vízből, és apró darabokra szedem szét, majd látni fogjátok, hogy mit értek apró darabok alatt, és amikor a csirkét kiszedtem, utána állok csak neki ennek a spenótos tejszínes szósznak. Ebbe a szószba rakunk majd sót, borsot, fel fogok kockázni egy vöröshagymát. Én most fokhagyma granulátumot használok, mert nincs itthon fokhagyma, ebből majd egy teáskanálnyit rakok, de hogyha neked friss fokhagyma van otthon, akkor egy 4-5 gerezdet simán belerakhatsz, hisz a spenótos ételnél az a jó, hogyha fokhagymásabb. Amit használni fogok hozzá, az habtejszín, de ha főzőtejszín van otthon, az is teljesen jó, sőt, ha egyik sincsen, tejjel is lehet pótolni. Én most habtejszínt fogok használni, 2 decit. Kerül majd bele egy leveskocka, és hozzá majd 500 ml forró víz, és amit ebbe a keverékbe fogunk rakni, az parmezán sajt. Ebből is majd reszelek le egy mennyiséget, most nem tudom még előre, hogy pontosan mennyit, de a tejszínes alapba parmezán sajtot fogunk rakni, és természetesen, amikor ez a tejszínes alap úgy, ahogy készen van, csak akkor, tehát tényleg a legvégén rakjuk bele a spenótot. Ez most egy ilyen 125 g-os kiszerelés, ez szerintem bőven elég, de hogyha neked esetleg van otthon fagyasztott spenót levél, akkor egy 3 golyócskával rakhatsz bele. És amikor mindent összeállítottunk, természetesen a tetejére kerül majd trapista sajt. Én mindig trapista sajtot használok az ilyen lazanya típusú ételeknél, tehát ahol szükséges az, hogy a sajt megolvadjon és egy kicsit megpiruljon, megbarnuljon a teteje. Én mindig trapistát használok. Ez most egy nagy mennyiség, ebből majd fogok levágni, ennek is a pontos mennyiségét majd leírom, és ezek a hozzávalók, úgyhogy akkor lássunk is neki, kezdjük azzal, hogy feltesszük a csirkemellet, és neki látunk a tésztának. A csirkemellről tényleg csak azt vágtam le, amit nem szeretnék megfőzni, és ilyen nagyobb darabokban hagytam, úgyhogy mehet is bele a forró vízbe. Közben majd figyelgetem, de szerintem egy ilyen 30-40 perc majd kell neki, és addig megcsináljuk a tésztát, mint mondtam, úgyhogy ezek most mennek a forró vízbe. Szóval ez az a kis szerkezet, amiről beszéltem, hogy a tésztát majd nyújtom, de mivel tisztában vagyok vele, hogy ilyen valószínűleg nem mindenkinek van, ezért mondtam azt, hogy teljesen rendben van, hogyha
kész lazanyatésztát veszel, és azt használod fel. Úgyhogy ha valakit ez a folyamat nem érdekel, mert kész lazanyatésztája van, és szeretné azt látni, hogy hogyan is készül akkor a spenótos csirkés alap, akkor előre lehet tekerni, mert mindig idősávozom a videóimat. Tehát első körben kimérünk 300 g lisztet, mert az arányok úgy vannak, hogy egy tojás, 100 g liszt. Mi most 3 tojással fogunk dolgozni, mert szerintem annyira szükség lesz azért, hogy a tepsibe elég legyen. De persze attól is függ, hogy mekkora tojások vannak otthon. Nekem ezek MS tojások. Mehet bele hát egy fél teáskanál kb. Vagy egy ilyen erősebb csipetsó. Régen mindig úgy csináltam, hogy ide a deszkára kiraktam a lisztet, és akkor ahogyan az ilyen receptvideókban is lehet látni, szépen fokozatosan kevertem össze a tojást a liszttel, de most már egy ideje úgy csinálom, hogy egy ilyen kis tálkába rakom, és így is tökéletes állagot lehet elérni. Szóval, hogyha nem mered így deszkára kiborítani a lisztet, és úgy összekeverni, egy ilyen kis tálkába is teljesen jó. Annyi, hogy csináltam ide egy mélyedést, és akkor fokozatosan összekeverjük. És amikor már úgy egész jól belekeverted a tojást, hát akkor jön az a pont, hogy muszáj belemenni kézzel. És akkor, amikor már valamennyire egyben van, akkor kell kirakni a deszkára, és hát tényleg addig kell gyúrni, amíg sima felületet nem kapsz. És ez lehet, hogy eltart egy darabig, és lehet, hogy ennél a pontnál sokan azt gondolják, hogy valamit elrontottak, de bízni kell a folyamatban, és addig csinálni tényleg, amíg sima nem lesz, és minden aprólék fel lett véve. Na és most, mint láthattátok, egy teáskanál olívaolajat raktam bele. Ezt tényleg akkor szoktam csak, hogyha úgy érzem, hogy mégis egy kicsit több talán a liszt, és egy picit szárazabb a tészta, így 5 perc gyúrás után is. Úgyhogy raktam rá, és beledolgoztam alaposan. Az a jó, hogy most ezt is tudjuk egy kicsit pihenni, hagyni, amíg a csirke el nem készül, mert azért annyi idő kell neki, úgyhogy addig befóliázom és berakom a hűtőbe. Ez kb. Egy fél óra. Mint láthattátok, a csirkét 2 villával igyekeztem minél kisebb darabokra szétszedni, de van, ahol késsel, vagy akár a kezemmel is rásegítettem. Az a lényeg, hogy ne hagyjátok, hogy ilyen darabok maradjanak, hanem inkább ilyen apróbb. Most nem kell tényleg nagyon apróra csinálni, ez inkább azért fontos, hogyha majd szelitek a lazanyát, amikor már készen van, akkor könnyebb szelni igazából, ez a lényeg. Tehát amennyire lehet, ilyen kis cafatok legyenek. Úgyhogy most ennek a csirkének nem baj, hogyha itt hűl a pulton, addig kinyújtom a tésztát, és utána állok csak neki ennek a tejszínes penótos alapnak. Ezt most kb. 3 felé fogom osztani. Egy picit előre így a kezemmel meghosszabbítom, hogy el tudjam kezdeni a gépbe belehelyezni. Tészta is készen van, és amíg amúgy a csirke főtt, addig
Lereszeltem a parmezán meg a trapista sajtot is, illetve felvágtam a vörös hagymát, amivel fogjuk kezdeni, hogy azt ledincteljük egy kis fokhagymával, és utána fogok rátenni egy jó 2 pupos evőkanál lisztet, ezt egy kicsit lepirítom, és utána mennek majd hozzá a tejszín meg a zöldségleves alap. Ennél a pontnál, amikor már jó pár perce így kevergeted, és szeretnél meggyőződni róla, hogy a liszt is feloldódott mindenképpen, mielőtt a húst meg a parmezánt belerakjuk, mindenképpen kóstoljuk meg, hogy mennyire sós, kell-e bele esetleg még egy kis fokhagyma, és utána már össze is lehet állítani, mert a csirkét nagyon főzni ebben nem kell, hisz az már készen van, és a spenót meg pikpak össze fog esni, úgyhogy amikor ezt összeállítottuk, én el is indítom, hogy a sütő kezdjen el felmelegedni 200 fokra, és először a parmezánt fogom belerakni, mert szeretném látni azt, hogy mennyire lesz sűrű vagy híg, és hogyha esetleg túl sűrűnek gondolom, akkor még tudok hozzárakni egy kis vizet, mert itt az a lényeg, hogy ne legyen túlságosan sűrű, hisz akkor a tészta nem tudja felszívni ezt a szaftot. És amint látjátok, most ez is viszonylag sűrű lett, úgyhogy úgy döntöttem, hogy egy deci vizet rakok még hozzá, most így utólag, mert akarom, hogy legyen szaft. Nem tudom, mennyire látszik, de tehát, hogy ezt szeretném elérni, hogyha így elhúzom a fakanalat, akkor még legyen ott lé, amit a tészta fel tud szívni. És akkor most megmostam a spenótot, hozzá is adom. És lehet, hogy így elsőre soknak tűnik a spenót, de szerintem aki szereti és főzött már vele, tudja nagyon jól, hogy ez el fog tűnni pikpak. Én most egy ilyen tálba rakom, lemérem majd nektek, hogy ez mekkora, csak hogy tudjátok, hogy akkor ez a mennyiség kb. Mekkora méretre elég. Az biztos, hogy mi ezt majd 3-szor fogjuk enni. Na de a lényeg, hogy rétegezés az ugyanúgy működik, mint egy sima lazanyánál, annyi, hogy itt most nincsen plusz, nem tudom, besamel mártás, amit így közé rakunk, hisz ez már alapban egy ilyen krémes tejszínes alap, úgyhogy egy pici szaftot rakok ide alulra, és akkor mehet is egy réteg tészta. És akkor most kb. Egy ilyen 25-30 percre megy be, alsó-felső sütéssel, 200 fokon. Fantasztikus illat van.
Természetesen most azért egy pár percet hagyom, hogy egy kicsit, most nem azt mondom, hogy hűljön, de tényleg egy pár percet ilyenkor békén szoktam hagyni, és utána szoktam csak elkezdeni felszelni, és akkor mutatom is, hogy hogyan néz ki belülről. Hát nem egy rövid folyamat, de én azt gondolom, hogy megéri elkészíteni, mi nagyon szeretjük, és remélem, hogy nektek is majd ízleni fog. Írjátok meg kommentben, hogy esetleg melyik az az étel, amit láthatok a csatornámon, és szeretnétek, hogy legyen róla külön ilyen receptes videó. Kíváncsi vagyok, hogy melyiket szeretnétek, hogy megcsináljam legközelebb. Én addig is nagyon köszönöm, hogy végignéztétek, és hogyha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!